Tudod, miket szeretek? A sejtelmes dolgokat, ami sejtett valamit. Ezt szeretem festeni is, és ezeket a képeket szeretem másoktól is. Gyerekkoromból, ahol jártam az erdőben, a fények, a fantasztikus látványok voltak, és azok mind frissen élnek bennem is. Bizony nagyon sokszor próbálom megfesteni, és nem sikerül. Nagyon sok idő kell elteljen, tehát mit tudom én, 10 éves koromban láttam azt, és egy szerelem beleégett a vizuális memóriámba, és most is próbálom visszaadni azokat a hangulatokat, élményeket. Na de most találok más élményt. Én a Partiumban születtem. Ott én 10 éves koromig nem tudtam, hogy én Romániában élek. És az édesapámtól mind ezt hallottam, hogy hát na majd úgyis visszajönnek a magyarok. Hát nem jöttek vissza. Tehát én 10 éves koromig nem hallottam román szót. Én nem tudtam, hogy Romániában élek. Csak amikor 4. koromban elkezdtünk román tanulni, akkor jöttem rá, hopp, hát itt valami van. Mert van egy olyan szó, hogy este, az van. És az úgy kell írni, hogy este. És én azt hittem, hogy hát megváltoztatom egy kicsit, és az lesz a román nyelv. Nagybányán éltem le az életemet. Ott voltam fiatal, ott kezdtem el festeni, a férjemnek az unszolására, aki Kondrák Károly szobrászművész volt, és ő festett is. És mikor hazamentem, én közgazdász voltam, hazamentem, és mindig megmutatta, hogy miket festett is, mikor nem faragott, mikor nem kövezett, és mindig azt mondtam, hogy én ezt másképp csinálnám. És egyszer minden elő volt készítve, mire hazaértem, és mondta, nem vagy fáradt, akkor ülj le és fessél. És festettem. El volt ragadtatva. Mostan egy kicsi ilyen dicséret. Azt mondta, hogy nagyon jó ösztönösen jó színérzékem van. Elkezdtem festeni, aztán majd meghalt a férjem, és akkor rájöttem, hogy nagyon meg kell tanulni az ABC-t. És akkor beiratkoztam, Nagybányán van egy festészeti főiskola, egyetem, ami 6 évharmadból áll. Kolozsvárról jöttek a tanárok, és megcsináltam. Összejöttem egy régi, fiatalkori barátommal, aki nagyművészet kedvelő, és ő vett egy lakást Budapesten, és így kétlakiak lettünk, úgyhogy fél évet töltünk Budapesten, úgy nagyjából télen vagyunk itt, és aztán tavasztól késő őszig Nagybányán. Úgyhogy ez egy csodálatos dolog. Mindenkinek megvan a saját impresszionizmusa és impressziói. Én, ha látok, mit tudom én most sima, de mindenben ott van a nap, és fantasztikus sugarak vannak, és ha nagyon figyelsz, ha bírsz bele nézni, akkor egy csomó mindent belelátsz. Bele, és észre kell venni ezeket, vagy ott a fák között. Tehát ezek az impressziók, mert látod, azért a képeimben van egy olyan, hogy inkább impressziók, nem? De viszont a színkezelés lehet, hogy hasonlít az impresszionista kezelési módhoz, tehát a komplementer színeknek a használata, egymás mellé tétele. Nem tudom. Nem mindig sikerül, meg kell dolgozni értem, mindig fáradt vagyok, miután befejezek valamit lelkileg, mert úgy érzem, hogy kiszipolja az a szín, pedig a színnek energiája van, az energia hordozó minden szín. És én fáradt vagyok, miután befejezek valamit. És de egy kellemes fáradtság. Most sokkal szebbnek tűnik, mint amikor mindig ott éltem, akkor nem vettem észre ezt a szépséget állandóan, de most, hogy mentem, el voltam varázsolva. Általában így vagyunk vele talán, nem? Hogy mindenki így van. Úgyhogy vigyázzatok magatokra, mindent értékeltek akkor, amikor ott vagytok, és azzal, akivel vagytok. Mert hogy a személy is egy olyan. A személy is pont olyan.